Üdvözöllek, a nevem Márián Enikő, és az Emroo Quantum cégnek vagyok az alapítója és az elnöke. Több mint 30 éve az egészségügyi iparágban, több mint 20 éve energiagyógyász és a metafizika doktorandusza. Ebben a videóban az Emroo Quantum energia karkötőről fogok beszélni. Ez a legszeretettebb terméke a cégünknek. Abszolút mindenkinek szüksége van rá, még egy olyan embernek is, aki azt hiszi magáról, hogy egészséges, hiszen képzeld el, hogy nem egyszer, nem kétszer történt ez, hanem szinte mindig, amikor leteszteljük valakin, ugye mindig kiderül, hogy szükség van neki rá. És nagyon fontos része lesz az életednek és az egészségednek, hiszen mindenki, aki ezt a karkötőt használja, ami van fekete verzióban, fehér verzióban, ugye, vagy akár kék verzióban, a többi kontinensen, Európában nincs, mindenki azt mondja, hogy abszolút sokkal jobban érzi magát a bőrében, és majd elmondom, hogy mikben segít ez a karkötő. Na most, ez az alapterméke a cégnek, a Quantum Energia karkötő, és elmondom, hogy hogyan kell helyesen használni, és utána még egy pár szót róla. Jó? Szóval nagyon fontos, hogy a karkötőt, amikor elkezded először használni, akkor mindkét csuklón legyen egy-egy karkötő. Jó? Így láthatod. Azért, mert ugye a karkötő maga a te energiatesteden dolgozik, és ugye annak a minőségét változtatja meg, annak a rezgés szintjét változtatja meg, hiszen tudjuk, már elmondtam egy másik videóban, ahol arról beszéltem, hogy az Emroo Quantum termékek bevezetője. Ha nem láttad azt a videót, akkor nézd meg, valahol itt a linkek között a videó alatt megtalálod, jó? Vagy a YouTube-on valahol keresd meg. És igazából nagyon fontos, hogy ugye nem csak a fizikai testünk van, hanem van egy olyan mező, amit tudományosan bioelektromágneses mezőnek nevezünk, ami körülveszi és átszövi az egész fizikai testünket, és igazából ez az, ami felügyeli az egész fizikai testünknek a működését. Na most nagyon fontos, hogy ez a bioelektromágneses mező, amit csak a egyszerűség kedvéért energiatestnek fogok nevezni innentől kezdve, hogy ez az energiatest tökéletesen működjön, ahhoz szükséges, hogy a megfelelő rezgésen legyen, amit frekvenciákkal mérünk, ugye, és a megfelelő tisztasága legyen. Hogyan van ez befolyásolva? Mi történik, és miért változik a frekvenciája, vagy a minősége, ugye, hogy akár szennyezve van, mi az, ami változtat rajta? Hát mivel, hogy a testünk körül van, és bennünk, hát minden, ami kívül van, ugye, az befolyásolja. Mint például a levegő, mint például ugye azok a kommunikációs eszközök, amik a frekvenciákat használják kommunikációra, telefon, tablet, laptop, ugye, internetes kommunikáció, ezek mind befolyásolják ugye az energiatested. Az, ami bekerül a szervezetedbe kívülről, mint például amit megeszel, megiszol, ugye, ezek bekerülnek, és ha azok nem jó minőségűek, akkor nyilván befolyásolni fogják nem csak a fizikai testet, hanem az energiatested is, hiszen az a fizikai testedben is van. És ugye azok, amik benned vannak, és te hozod létre, ami az érzelmeid és a gondolataid. Na most a negatív érzelmek és gondolkozás, ugye az csökkenteni fogja a rezgését, mármint a frekvencia szintjét az energiatestednek, a pozitív az emelni fogja, és az érzelmek ugyanúgy, ugye, hogyha rossz érzésed van valaki iránt, hogyha folyamatosan valamilyen bajod van, ugye ezek csökkenteni fogják a rezgését az energiatestednek. És ezek mind szennyezik, ugye? Szóval ahhoz, hogy neked tökéletesen működjön a fizikai tested, elsősorban az energiatestet kell rendbe rakni, hiszen te abból vagy, energiából, hát 99,99%-a a testednek energia, ugye, és ezt tudjuk már 1905 óta. Ezért van az, hogy ha te egészséges akarsz lenni, akkor az alapoknál kell kezdeni, ami az energiád, ugye, és nem a fizikai tested. A fizikai tested egy megnyilvánulás, ami egy sűrűbb, ugye anyag, mint az energiatested, de most ebben nem szeretnék bővebben belemenni, majd egy másik videóban,
De a lényeg az, hogy ugye az, ami körülveszi és átszívja a fizikai testet, amit bioelektromágneses mezőnek nevezünk, ugye, vagy energiatestnek, az, ami felügyeli a fizikai testednek az egészségét és a tökéletesen működését. Hogyha szeretnéd, hogy az egészséges legyen, mármint hogy te egészséges legyél, akkor az energiatestet kell legyen tiszta, megfelelő rezgésen, és ugye az folyamatosan úgy legyen. Na most, mik a tünetei annak, hogyha ez nem így van? Hát megjelenik a fáradékonyság, álmatlanság, ingerlékenység, és utána meg a fájdalom is, és hogyha ez hosszú távon van így, akkor utána megjelennek a betegségek. Jó? Na most, hogyha bármilyet mit észrevettél rajtad, akkor tudd, hogy ez azért van, mert az energiatested nincs egyensúlyban, nincs a megfelelő rezgésszinten, és nem elég tiszta. Hála a jó égnek, ugye itt van az energiakarkötő, amivel ezt helyre tudod állítani nagyon gyorsan. Az emberek, akik elkezdték használni, ugye, és nagyon-nagyon sokan vannak világszerte, és imádják az Embroquantum karkötőt, energiakarkötőt, 5 másodpercen belül rögtön érzik, hogy, és te is fogod ezt érezni, hogy sokkal nagyobb az erőd, a fizikai erőd, a teherbíró képességed, sokkal jobban tudsz koncentrálni, sokkal hajlékonyabb vagy, sőt, aki megcsináljuk ugye az izomtesztet, ott látjuk, hogy tényleg sokkal erősebb az ember, és ugye ezt mindenki meg tudja csinálni, ez 5 másodperc alatt történik. Rengeteg energiád lesz, mint hogyha 5 kávét ittál, de anélkül, hogy a 10. emeletig ugranál emiatt, vagy a szíved így járna, ugye emiatt, hanem egy nagyon kellemes energiát érzel, de érzed, hogy tele vagy vele. Ugye? Ez nagyon-nagyon fontos, hiszen az energiakarkötők, képzeld el, hogy energiát tárolnak. Olyan, mintha egy akku lenne, és hát ugye folyamatosan tölt téged, és tisztítja ugye az energiatested. Szóval ezek, amit általánosan éreznek az emberek, de ugyanakkor nagyon sokan vannak olyanok, akik hónapok viselése után azt mondják, hogy eltűnt a szemölcs, amit évek óta nem tudtak eltüntetni a test különböző részéről, vagy eltűntek a vizerek, ugye, amik akár évek óta voltak ott, és fájdalmat okoztak, meg különböző más tüneteket. Vagy sokkal jobban alszik az ember. Érdekes, hiszen egy energiakarkötőről beszélünk, mégis az alvást is segíti. És még tudnám sorolni, és egy másik dolog, amiben hatalmas nagy segítség, akkor, amikor már valamilyen betegsége van az embernek, akkor sokkal gyorsabban tud felépülni, vagy akár meggyógyulni. Én ezzel nem azt mondom, hogy az Embroquantum termékek gyógyítanak, sőt, nem mondom, hogy kezelnek, diagnosztizálnak, vagy bármi ilyesmit tennének, hiszen akkor az a gyógyszer kategóriába kéne sorolni őket. Én ezt nem mondom egyiket se, viszont, hogyha te ilyet tapasztaltál a karkötő használata miatt, akkor nagyon szívesen várom a videót, az e-mailt, vagy az bármilyenféle kommunikáció formába, ugye azt, hogy elmondod, hogy a karkötő miatt milyen fantasztikus dolog történt veled és a te egészségeddel, és hogy akár meggyógyultál valamitől, hiszen te azt elmondhatod, hogy ha te meggyógyultál. Jó? Még egyszer, nem mondjuk, hogy ezek gyógyítanak, diagnosztizálnak, bármi ilyesmi, viszont te nyugodtan oszd meg velünk, hogyha ilyen tapasztalatod van. Képzeld el, hogy a karkötőnek köszönhetően és a karkötő kombinációjának másik 2 termékkel, igazából 3-mal, olyan eseteink is vannak, ahol eltűnt a daganat. Megint mondom, hogy nem mondjuk azt, hogy meggyógyítottuk őket, hanem ez egy tény, ők mondták, hogy csak ezeket használták, és hogy eltűnt a daganat. Jó, én csak megosztom veled, hogy mit mondtak mások. Na, hogy ilyen fantasztikus eredményeid legyenek, a következő képen kell használni a karkötőt. Az első 60 napban mindkét csuklón legyen rajta egy-egy karkötő éjjel-nappal. Vagyis lehet vele zuhanyozni, fürödni, aludni, bármi ilyesmi, napozni nem számít. A lényeg az, hogy éjjel-nappal legyen rajtad 60 napon keresztül 2 karkötő mindkét csuklódon. Látod, hogy egy picit elasztikus, jó, nem fog zavarni, nagyon kényelmes, lehet vele nyugodtan aludni, és 60 nap után
Leveszed, lerakod bárhová, azt csinálsz fel, amit szeretnél, és felhelyezel egy másikat, de az első 60 nap után már nincs szükséged 2 energiakarkötőre, elég egy. Jó? És 60 nap után ugye meg azért folytatod a használatát a karkötőnek, mert szeretnéd megtartani azt, amit elértél az első 60 napban. Na most meddig fogod ezt csinálni, hogy minden második hónapban cseréled a karkötőt? Hát addig, amíg szeretnél erősnek, egészségesnek és egyre egészségesebbnek érezni magad, vagy egészségesebbé válni. Ami nagyon fontos, hiszen gondolkozzunk csak egy picit, azért, mert egyszer életedben 2 hónapon keresztül mostad a fogad, az nem jelenti azt, hogy életed végéig tiszta fog a fogad maradni. Így van, hanem minden nap mosni kell. És vedd úgy, hogy ez a karkötő, ez olyan az energiatestednek, mint a fogaidnak a fogmosás. Jó? Ez nagyon-nagyon fontos. Vagy a testednek a zuhanyzás. Van valami, ami történhet az eredeti 60 nap alatt, vagy az első 60 nap alatt, vagy akár utána is, és az az, hogy ez a hologram, ami benne van, ez, hogyha befeketedik, bepöttyösödik, vagy bármi ilyesmi, ugye fekete pöttyök jelennek meg rajta, vagy behomályosodik, vagy akár teljesen feketévé válik, akkor rögtön le kell cserélni, még akkor is, hogyha nem telt el a 60 nap. Ez nagyon-nagyon-nagyon fontos. Hiszen ez annak a jele, hogy ugye a karkötő teljesen el lett használva, de nem csak, hogy el lett használva, képzeld el, hogy ez egy okos karkötő, az Emro Quantum Energia karkötő egy okos karkötő, és hogyha valami súlyos van a szervezetedben, akkor az így mutatja, hogy fekete pöttyök jelennek meg rajta, vagy befeketedik. Ilyenkor azt mondom, hogy érdemes elmenni és egy alapos kivizsgálást elvégezni, és lehet, hogy meglepetésedre megtudod, hogy valamilyen betegséged van, vagy valamilyen betegség van kialakulóban, de nagyon szerencsés vagy, hogyha így történik, hiszen időben tudtad meg, hogy valami van, amit nem szeretnél, hogy történjen. Jó? És ezt a karkötőnek köszönhetően. Ha észrevetted, hogy pöttyök, vagy fekete pöttyök, vagy behomályosodott a hologram, akkor leveszed, és rögtön felteszel egy új karkötőt, ugye azt lecseréled, ami befeketedett, vagy bepöttyöződött, és teszel fel helyette egy másikat, egy újat, és onnantól kezdve kezded el újra számolni a 60 napot, jó? Nagyon-nagyon fontos. Lehet, hogy ez 1 hét múlva történik, lehet, hogy 2, lehet, hogy 1-1,5 hónap múlva, vagy lehet, hogy 2 hónap alatt nem történik. De még egyszer, ha tökéletesen néz ki 2 hónap után is, akkor is vedd le, mert már nincsen benne semmi, jó? Mint az autódnál képzeld el, hogy elmentél, megtankoltad az autót, belekerült, nem tudom, 50 liter üzemanyag, elmentél az autóddal 600 kilométert vagy 700 kilométert, kiürült az üzemanyag tartályod, ugye? Az autód nem ment tönkre tőle, nem úgy néz ki, mintha most már egy rozoga lenne, annyit viszont történt, hogy ugye nincsen üzemanyag, és nem tudsz vele tovább menni. Pont így van a karkötő is. Hogyha 2 hónap után még mindig tökéletesen néz ki, az nem jelenti azt, hogy még van benne üzemanyag. Hát nyilván 2 hónap alatt nem fog úgy tökre menni egy karkötő, hogy szétesik, mert azért nagyon jó minőségű anyagból van csinálva, viszont tudjad, hogy 2 hónap után le kell cserélni, újra tankolni az energiatested, ugye egy újabb karkötővel, mint ahogy az autót újra tankolod, hogyha szeretnéd, hogy tovább szolgáljon téged, és vigyen A-ból B-be, ha szeretnéd, hogy tovább szolgáljon téged, és egyre egészségesebb legyél, tele energiával is érezd jól magad, ugye akkor 2 hónap után lecseréled a karkötőt. Ez nagyon-nagyon fontos. A következő videóban arról fogok beszélni, hogy ezt az Emro Quantum Energia karkötőt milyen másik termékekkel kell párosítani akkor, amikor valamilyen súlyosabb betegség van, vagy akár daganat, ahhoz, hogy sokkal könnyebbé tegyük annak az embernek az életét, és akár el tudja majd mondani magáról azt, hogy meggyógyult, aminek nagyon örülnénk. Úgyhogy találkozunk egy másik videóban, és nézd meg, hogy milyen link van még ezzel alatt a videó alatt, amit megnézhetsz az Emro Quantum termékekről, mert lehet, hogy van olyan, amire nagyon nagy szükséged van.